Gál asszony, következik másfél perc. Asszony, miniszter úr! A magyar kormány és a bizottság a mai napon, ahogy hallottuk, megállapodott a magyar médiatörvény módosításában, konkrét szövegben, azzal ellentétben, amit egyesek sugallnak, és önök mégis ragaszkodnak az értelmetlenné vált vitához. Nekem ez azt jelenti, hogy a médiatörvény csak ürügy, politikai támadás a kétharmados többséggel rendelkező magyar kormány ellen. Miközben az önök által jegyzett határozattervezet az információhoz való jogot kéri számon törvényünken, szövegük csúsztatásokra és tárgyi tévedésekre épül, pontosan ugyanúgy, mint mindaz, ami itt ma délután elhangzott. Félrevezető. Nekem az információhoz való jog, kedves kollégák, a manipulálatlan, valós információhoz való jogot jelenti. És ma délután is ezt önök sértették. Önök érdekes módon csak olyankor állnak ki a szabadságjogok védelméért, amikor azzal jobboldali kormányokat lehet támadni. De sajnálatos tény marad, hogy a szocialista-liberális frakciók soraiból senki sem aggódott az emberi jogok védelméért, amikor a magyar szocialista kormány idején 2006. októberében szó szerint lábbal tiporták a szabadságjogokat Budapest utcáin, vagy amikor a szlovák szocialista kormány a kisebbségek anyanyelvhasználatát büntette. Akkor önök mindent elkövettek, hogy ezekről a bizonyított komoly jogsérelmekről még csak vitázni se lehessen az Európai Parlamentben. Nekem ez felháborító, kettős mércét jelent, kedves kollégáim. Önök a törvény kapcsán a diktatúrát, a többség zsarnokságát emlegetik. Nekem, aki gyermekként megéltem Ceausescu diktatúráját, ez azt bizonyítja, hogy önöknek egyoldalú és sajátos a demokráciáról és a jogállamról alkotott képük. Mészáros úr. Köszönöm, elnök úr. Szeretném mély sajnálatomat kifejezni azzal kapcsolatban, hogy erre a mai vitára sor került, hisz mindannyian tudjuk, hogy a magyar médiatörvénnyel kapcsolatos félreértések és kérdések tárgyilagos tisztázásának feladata az Európai Bizottságra tartozik, és ez folyamatban van. Értelmetlenek tartom, hogy a parlament egy olyan ügyben foglaljon állást, amelynek pozitív lezárása napokon belül megtörténhet. Tisztában vagyok azonban azzal, hogy itt egy hisztériakeltő balliberális politikai kampány szereplői vagyunk, és hogy maga a törvény végső soron milyen formát kap, már talán nem is mérvadó. A fontos, hogy politikai ellenfeleink a tőlük már megszokott megalázó módszerekkel támadjanak egy olyan országot, ahol tavaly 8 éves szocialista kormányzás garázdálkodása után a jobbközép politikai erők elsöprő győzelmet arattak, és végre befejezhetik a gyászos kommunista rendszer megmaradt romjainak eltüntetését. Ide tartozik az újságíró etika és a médiakultúra körvonalainak újraszabása is. Kérdezem én, hol voltak ezek a progresszív demokraták szerepében tetszelgő kritikusok akkor, amikor 2008-ban Szlovákiában Robert Fico baloldali nacionalista kormánya elfogadott egy ellentmondásos, szankcióktól hemzsegő médiatörvényt? Igen, akkor is itt voltak, és tigrisként védték az említett törvényt, amely nekik köszönhetően ma is érvényben van. Mélységesen elítélem és visszautasítom ezt a kettős mércét, és felszólítom tisztelt kollégáimat, ne hagyjuk magunkat befolyásolni politikai uszítástól, és bízzuk a probléma szakmai értékelését és lezárását az illetékesekre, a bizottságra és a magyar kormányra. Tudatosítsuk kérem végre, hogy a soros elnöklő ország kormányát érő, ismétlődő támadások egy egyébként is válságos időszakban komoly veszélyt jelenthetnek az EU egységének és nemzetközi presztízsének megítélésében. Köszönöm. Τέλος ο κύριος Καβαντά για 1,5 λεπτό. Kavada úr következik. Elég súlyos témáról van szó. Úgy gondolom, hogy az itt hallott vitát meg kell haladnunk. A demokrácia egészségéről van szó, amikor a médiáról beszélünk. Miniszter úr, én csodálom az ön országát, az ön népét. Úgy gondolom, hogy az önök kormánya és a közvélemény egy része objektívebb, megfelelőbb tájékoztatást akartak. Igazuk volt, csak hogy a propagandát nem lehet egy másik propagandával helyesbíteni, gyógyítani. Örülök ma, de éber is vagyok, oda fogok figyelni. Nagyon örülök neki, hogy sok alapvető témában az önök kormánya kész volt arra, hogy a médiatörvényt módosítsa. Ez szükséges volt, és jó, hogy megtörtént. Örülök annak is, hogy az alapjogi kártát jobban tiszteletben fogják tartani, az önök népe ez úgyis ragaszkodik. Üdvözölném biztos asszony munkáját, és nagyon örülök neki, hogy
egy szakértői csoportot hoz létre, de mi is oda fogunk figyelni, ugyanis mi is érezzük, hogy bizonyos dolgokkal nem foglalkoztak még, bizonyos dolgokat nem kezeltek a módosításokról szóló megállapodásban. Szeretném elmondani az Unió elnökének, hogy Liszt, Kossuth, Kopácsi Sándor, Maléter ezredes utódai, Márai Sándor örökségét, Kertész Imre örökségét hordozzák önök, ne okozzanak csalódást nekünk. A magyarok kitaláltak egy csodálatos játékot, a Rubik kockát, ne tanítsák meg nekünk azt, hogy hogyan kell a médiával játszani, mert az egy undorító játék lenne. Okay, dear colleagues, now we go to the catch the eye procedure. I'm afraid. Kedves kollégák, most jönnek a spontán hozzászólások. Sajnos nem mindenki fog tudni hozzászólni. A jelentkezés sorrendjében fognak hozzászólni azok, akik korábban nem szóltak hozzá. Gáler, Mauro, Bosztinaru, Alfano, Pasqua és Bronz kollégák tudnak hozzászólni, sajnos 7-en nem fognak tudni hozzászólni, elnézést kérek. Gáler úr, 1 perc. Nagyon szigorúan be fogom tartatni az időt. Mr. Galler, 1 minute. Where is Mr. Galler? Is he gone? Gáler úr nincs itt? Elment? I'm sorry, Miss. Elnézést. Galler úr, Michael Galler úr. Nem kíván hozzászólni, nagyon jó, akkor Gál Pelc asszony következik 1 percben. Köszönöm szépen, elnök úr! Ma megszületett a konkrét szövegű megállapodás a magyar kormány és az Európai Bizottság között. A magyar kormány elolvasta, manapság képviselőtársaim, nagy dolog, megértette a bizottság észrevételeit, és ígéretéhez híven megváltoztatja a médiatörvényt. Azaz a magyar kormány és a bizottság jogszerűen és demokratikusan járt el. Önök pedig ma itt politikai bolhacirkuszt csinálnak, sajnos már nem először, pedig az ok már nyilvánvalóan megszűnt. Itt a magyar szocialista képviselőtársaim alaptalanul vádaskodnak, sőt, másokat is felbujtanak, otthon pedig egymás után derülnek ki a milliárdos botrányaik. Kedves háborgó képviselőtársaim! Önöket szándékosan megvezették. Magyarországon demokrácia van, s a médiatörvény minden EU-s irányelvnek és elvárásnak megfelel. Végül pedig, képviselőtársaim, foglalkozzunk azokkal a dolgokkal, amelyek megoldása égetőbb, mint a mostani politikai bolhacirkusz. Mauro úr következik. Grazie, Presidente. Köszönöm, elnök úr. Még azt akarván hinni is, hogy aki ennyire erős kritikával illette a magyar törvényt, valóban kizárólag a médiaszabadságot szorgalmazza. Nos, én azt hiszem mégis, hogy tisztelettel kell adóznunk a bizottság munkája előtt és a parlament vitájának tartalma előtt. Azt hiszem, hogy vállalnunk kell a felelősséget, hogy elkerüljünk egy csúnya oldalt parlamentünk történetében, azaz, hogy nem szavazunk holnap. Egészen egyszerűen megsemmisítünk egy állásfoglalást, mert az olyan tartalmakra épül, amely nem felel meg a valóságnak, ahogyan a biztos asszony felszólalásos világosra tett. Tehát felhívom a tanácsot és a bizottságot informális módon, hogy vegyék fel a kapcsolatot az elnökök értekezletével, mert szükséges ez az eszmecsere, ez az információcsere, amely holnap lehetővé teszi a plenárisnak, hogy ne szavazzunk, hogy döntsünk arról, hogy ne szavazzunk, és az ideológiai tartalmaktól hevített vitának vessünk véget. Bosztinár úr következik 1 perc. Köszönöm szépen, elnök úr. Tisztelt biztos asszony, engedje meg, hogy most románul beszéljek. Biztos asszony, az ön nyilatkozata megerősíti, hogy az Európai Parlamentnek igaza volt, amikor megtámadta a magyar médiatörvényt. A magyar kormány elismeri azzal, hogy kész módosítani 4 részét is ennek a törvénynek. Elismeri,
hogy ez az antidemokratikus megközelítés kudarcot vallott. Önök elemezték, értékelték a törvényt és az európai joggal való összeegyeztethetőségét. Szeretném öntől hallani, hiszen ön utalt az alapjogi kártára is. Két kérdésem lenne önhöz. Hogy tekinthetjük úgy, hogy az Európa Tanács és az EBS normái túl magasak az Európai Unió számára, másrészt pedig, hogyha egy jelölt államnak lenne ilyen törvénye, a nem módosított magyar médiatörvényhez hasonló törvénye, akkor ez az ország csatlakozhatna? Alfano asszony. No. O Kyrios Paška, jedna lepto. Ďakujem za slovo, vážený pán predsedajúci, vážená pani komisárka, vážený pán minister Martonyi. U nás na Slovensku máme príslovie, ktoré hovorí, že... A Szlovákiában van egy közmondás, mely szerint a pokolba vezető út is jó szándékkal van kikövezve. Nem szeretném megkérdőjelezni a jó szándékot magyar barátaink részéről, de talán kívánatos lenne kicsit érzékenyebben eljárni, amikor fogalmaznak, hiszen sok változás és reform, amelyet Magyarország előirányozott, ahhoz vezetett, hogy elfeledkeztek néhány dologról. Ugyanez érvényes a kettős állampolgárság kérdésére is. Nagyon sok probléma lesz ugyanis ennek kapcsán, hiszen például kanadai vagy amerikai barátaink hogyan érzik majd magukat, hogyha 100 000 szerb vagy ukrán kerül országaikba, miután útleveleket állít ki részükre Magyarország. Hát nem tudom. Talán itt is jó szándék állt fenn. Bronz kollega. Thank you. One of the accounts of the Hungarian press... A magyar sajtótörvénynek az egyik eredménye az, hogy kiegyensúlyozott tájékoztatást kíván megvalósítani. Egy másik pedig azt mondja, hogy megbírságolja akkor, hogyha a közerkölcsöt sérték. Ez nagyon veszélyes, és ez nem világos, hogy ez mit jelent. A xenofóbia, a rasszizmus, de miért nem ezek ellen hoznak törvényeket? Vizsgáljuk meg a sztenderdeket, például a saját hazánkban a műsorszórást, a BBC, az kötelező kartája van, és ennek megfelelően dolgozik, és saját pártját, a képviselőit is kizárják, illetve a túlzott publicitást nem adnak az egyes pártoknak. És nem 2006-ban például a kormányt megkérték, hogy az egyik elnöknek a bebörtönzését is leközvetítették.